Egyszer volt, hol nem volt, volt egy közös gazdaság. Abban a gazdaságban volt egy olyan ember is, akinek voltak idegen falubeli rokonai, és azok eljöttek látogatóba hozzá. Hogy ne jöjjenek üres kézzel, hát hoztak neki mézet. Jól fogyott a méz, csak vették a jó puha kenyeret, mártották s ették. Közben arról beszélgettek, milyen kevés gond van a méhekkel, s micsoda nagy hasznot hajtanak. Alig várta a mi emberünk, hogy legyen a gazdaságban gyűlés, és ő indítványozza, hogy vegyenek méheket, és gazdálkodjanak azzal is. És a vezetők meg is fogadták a szavát. Megkérdezték nyomban, hogy van-e olyan ember a tagok közül, aki a méhekkel tudjon bíbelődni. Akkor felállott egy ember, s azt mondta, hogy ért hozzájuk. Ha szükséges, be is tudja szerezni őket. Nagy volt az öröm. Kiszámolták, mennyi pénz kell, és az ember elment, hogy megvásárolja a méheket. Meg is vásárolt annyi kaptár méhet, amennyit be tudott pakolni egy vasúti kocsiba. Akkor behúzatta az egész kocsit tiszta pirosba, s magának is csináltatott egy rendruhát, még a sapkáját is pirosból. Akkor megismertette magát a méhekkel, és kezdett velük beszélgetni. A méhek jöttek, mentek, jól érezték magukat. Mikor eljöttek úgy félútig, hát egyszer csak a vonatot félrevitték, és a mozdony elment. A méhész megkérdezte az állomásfőnöktől, miért ment el a mozdony? Mert olyan parancsot kapott. Meddig lesz a vonat ezen az állomáson? Én azt honnan tudjam? Velem ne tessék ilyen félvárról beszélni, főnök elvtárs. Egy vagon méhet viszek, s ha itt lesz egész nap a vonat, kieresztem a méheimet, hogy egyenek. Itt lesz az még 3 nap múlva is. Kiment a méhész, és kinyitotta a kaptárajtókat. Na gyerekek, kifelé, kifelé. Naphaladat előtt egy darab idővel jöjjetek vissza. A méhek zim-zum szépen kifolytak mind a mezőre. Alig mentek el, egyszer csak kapja a főnök a parancsot, hogy küldje a vonatot. Látja a méhész a vonat tetejéről, hogy jön a mozdony, összekapcsolják a kocsikat, és várják, hogy a főnök adjon jelt az indulásra. Felpanaszolja a méhész. Hát ez meg mi? Nem azt mondta az előbb főnök elvtárs? Parancsot kaptam, hogy indítsam a vonatot. De hát nem lehet itt hagyni a méheket, az egy egész vagyon, nekem ahhoz semmi közöm. Feleli. Én állomásfőnök vagyok, nem méhész. Hát legalább a méhek kocsiját hagyja itt, s holnap egy másik kocsihoz oda csatolják. Nem lehet, kérem, mondja a főnök, azzal jelt adott az indulásra. Elment a vonat, vitte a méhek kocsiját is, ment vele a méhész is a piros ruhában. A méhek közben gyűjtöttek egy kicsi mézet, nalakodtak a mezőn. Egy csoport visszajött az állomásra, hogy megnézze, nincs-e valami baj a kaptárjaikkal. Hát látják, hogy a vonat nincs ott. Visszamentek a mezőre, és jelentették a többi méheknek, hogy a kocsijuk eltűnt. Akkor jött a többi méh is a mezőről. Mikor odaérkeztek az állomásra, a váróteremnél ott állt egy csomó ember, várták a személyvonatot. Hát a méhek azt gondolták, hogy azok lopták el a kocsit. Megrohanták őket, csípték, marták, ahol érték. Segítségért kiáltottak az emberek. Meghallja a főnök a nagy kiáltozást, kifut az irodájából, akkor reá egy csapat méh. Kezdték szúrni. Ő is elkezdett segítségért kiáltozni. Meghallja a felesége fent az emeleten. Kinyitja az ablakot, hogy lássa, mi történik. Akkor a méhek mind reá. Visított az asszony is, ahogy a torkán kifért. A főnök meghallotta, felszaladt a lépcsőn, hogy lássa, mi van a feleségével. Hát látja, hogy a szoba is tele van méhekkel, be kellett bújjanak a pokróc alá, úgy mentődtek meg valahogy, de feldagadt mind a kettőnek az arca, keze, úgy összemardosták őket a méhek. Azok, akik a vonatra vártak, elfutottak haza a faluba. A méhek utánuk. A kiáltozásra az emberek kifutottak az utcára, azokra is rászálltak a méhek. Azok is kezdtek kiáltozni. Segítség! Vége a falunak! És
félreverték a harangokat. Nagy sokára észbe kapott a főnök, utána telefonált a piros kocsinak, azonnal küldjék vissza. Utána akasztották egy személyvonat után, és gyorsan visszahozták. És akkor a piros ember, a méhész felállott a kocsi tetejére, és szólongatta a méheket. Gyertek, gyerekek, itt van a kocsitok, itt van a kaptárotok. A méhek, mikor meghallották a gazdájuk hangját, megnyugodtak. Ügyesen belementek a kaptáraikba, már akik még életben voltak, mert sok elpusztult a nagy háborúban. Akkor a méhész bement az állomásfőnökhöz. Nem ismert rá. Megérdemelte, ami történt. Ugye, hogy kértem szépen, de maga csak Fokhegyről beszélt velem. Oda kerekedett a dolog, hogy a végén a főnök kért bocsánatot a méhésztől. Elbúcsúztak egymástól, s hazament nagy kacagva, hogy ebben és ebben a faluban a főnök hogy megjárta a méhekkel. Otthon kezdtek velük gazdálkodni. Annyi hasznot hajtottak a méhek a közös gazdaságnak, mint az összes többi állat együttvéve. És aztán eléldegéltek lassan, s máig is élnek, ha meg nem haltak.